A verseny kezdetén a megjelenteket Kunninánási Mónika megbízott intézményvezető köszöntötte, és jó versenyzést kívánt a résztvevők számára. Kovácsné Kerekes Katalin, a verseny koordinátora elmondta, hogy a megmérettetésen a két város, Karcag és Kaba versenyzői mérték össze a tudásukat és a szerencséjüket. Ez egy új keletű kezdeményezés, ez a második forduló, az őszi fordulója, tavasszal volt egy első forduló. Csapatversenyről van szó, 12 karcagi és 12 kabai versenyző méri össze a tudását, egy asztalnál 4 játékos játszik, 2 kabai és 2 karcagi. 3 fordulóból áll a verseny. Először, mielőtt elkezdjük a versenyt, Kunninánási Mónika igazgatóasszony megnyitja majd a rendezvényt, ezt követően kisorsolásra kerülnek az asztal, számok, és mindenki a helyét elfoglalja, és 3 fordulóban 4 osztás van. Mindenki egyszer kezd, úgymond, az asztalnál. Ezeket az eredményeket a versenylapon rögzítjük, majd táblázatba rendezzük, ezt számítógépen szoktuk összesíteni. Ezt követően összeadjuk a pontokat, és az a csapat nyer, aki a legtöbb pontot szerzi. Az elsődleges értékelési szempont a győzelmek száma, ezt követően pedig a pontok száma adja a sorrendet. Alapvetően az a kabaiak és a karcagi csoportnak a gerincét is a senior korosztály adja, de vannak fiatalabb versenyzők nálunk is és náluk is. Nem tudjuk, miért még a legfiatalabb korosztály nem nagyon kapcsolódott ebbe a mozgalomba be, de rajta vagyunk, mert a általános iskolások felé mi is nyitottunk már. De valóban, tehát a mottója ennek a társaságnak az, hogy játszani jó. És olyan jó a bennünk élő gyermeknek kedvezni ilyenkor. Játszunk, együtt vagyunk, beszélgetünk, örömmel ölelve üdvözöltük egymást. Tehát a két város távolsága valóban elhanyagolható, hiszen 20 perc alatt elérjük egymást vonattal, és ugyanazt a szíves látást adjuk vissza, amit kaptunk, mikor mi mentünk. A továbbiakban az ötletgazda Kis Lajosné, a Kabai Őszi Rózsa Nyugdíjas Egyesület elnöke elmondta, hogy mindig öröm találkozni a karcagi csapattal. A karcagiakkal már nagyon rég a kapcsolat. Én évek óta gondolkozok egy csapat Rumikub versenybe, amit eddig még nem tudtunk megvalósítani, de hál' Istennek Kerekes Katával a tavasszal csak összedugtuk a fejünket és megvalósítottuk, tehát elindult ez a verseny Kabán. Kabán rendeztük elsődjére, egy szép vándorselleget vettünk, és aki az adott napon jobb, azért a vándorselleg a következő versenyig. Elhozták a karcagiak a vándorselleget, most van a visszajátszó, reménykedek, hogy el tudjuk vinni Kabára. Ha nem, akkor itt marad Katályéknak, ez se gond. A jó kapcsolat, a barátság megmarad. A marad eredmény függetlenül, tehát marad ez a Rumikab játék, ez a szenvedély. Ezen a héten már szombaton ismét megyünk egy országos megméretetés, és szerintem karcagi versenyzők is ott lesznek, ez Budapesten lesz. Tehát elmegyünk minden olyan versenyre, ahol ilyen Rumikub verseny van, és ott tudunk lenni, és képviseljük Kabát, képviseljük a mi kis egyesületünket.